Rita Falk, Grízgaluska affér. 17. fejezet. Amint beérek az irodába, megszólal a telefon. Birkenberger keres. 7 darab, közli velem köszönés nélkül. Fogalmam sincs, miről beszél, de aztán elmagyarázza. Méghozzá igencsak szemrehányó hangon. Éppen most jött ki a rendelőből, ahol írd és mond 7 darab kullancsot távolítottak el belőle. A nyakáról, a hátáról, a fenekéről, sőt egyet még a mellbimbójából is. Az különösen fájdalmas volt, teszi hozzá. Én is összeszedtem néhányat, igyekszem védeni magam. Ó, a méltóságos Eberhofer úr is összeszedett néhányat, mondja Rudi cseppet sem békülékenyebb hangon. És mennyi volt az a néhány, ha szabad kérdeznem? 2? Esetleg 3? Sok, felelem. Mi mást mondhatnék? Morog még egy kicsit, aztán témát vált. Tudod, miközben ott ültem az orvosnál, volt időm még egyszer átgondolni ezt az egész ügyet. Muszáj is volt valamivel elterelni a gondolataimat, így szépen végigmentem az egész gyilkossági ügyedem. Értem. Nem tudok szabadulni az érzéstől, hogy még mindig az özvegyet gyanúsított, pedig sziklaszilárd az alibija, sőt, még a kétes előéletű pasiának is. Nem tudsz szabadulni az érzéstől, a Birkenberger. Te franc, folytatja. Nem lehet, hogy eredetileg tetszett neked az a nő, és most tudat alatt bosszút akarsz állni rajta, miért nem engedett magához? Csalódást kell okozzak, Rudi, mondom. Egyrészt nagyon is közel engedett magához, másrészt pedig nem is tetszik. Vagyis úgy, igazán nem. Rudi felröhög azzal a mocskos röhögésével. Akkor azt mondd meg, miért tartott gyanúsnak, hogy járt valakinél a kórházban? Mi is a neve a nőnek? Hausladen. Pontosan, mégis milyen kapcsolatban állna ez a nő a gyilkossággal? Nem tudom. Csak azt tudom, hogy történt nemrégiben egy baleset, egy Hausladen nevű fickó lezuhant a lépcsőn a saját házában, és a nyakát törte. Feltehetően baleset volt. Feltehetően. Nézd, fogalmam sincs. Nevezd megérzésnek, ha akarod, de itt valami nem stimmel. Különben is jelenleg ez az egyetlen kiindulási pontunk, nem igaz? Balsül özvegyen meglátogatott egy Hausladen nevű nőt a kórházban, utána viszont letagadta, és azt állította, nem is ismeri. Balsül és az a Hausladen nevű fickó mindketten nemrégiben haltak meg, ráadásul nem természetes halállal. Mert a lépcsőn lezuhanni ugyebár nem csak baleset folytán lehet, ez pedig nem lehet véletlen. Tulajdonképpen igazad van, mondja Rudi, aztán elgondolkozik. Vagy legalábbis hallgat egy ideig. Aztán hirtelen, másodpercre pontosan ugyanaz az ötletünk támad. Ki is osztjuk gyorsan a szerepeket. Megcsináljuk, franc, mondja még Rudi, aztán elköszön, mert indulnia kell obszerválni. Nagyon fontos ügy, magyarázza. A szakmai jó híre a tét, mert hogy heteken át filmezte egy képviselő feleségét félrelépés közben, meg is írta a horror összegű számláját, aztán kiderült, hogy sajnálatos módon nem a megfelelő szemét figyelte meg, hanem az ikertestvérét, ami ugyebár egy profival nem történhet meg. Ezért aztán most ki kell köszörülni a csorbát a magánnyomozói úrnak. Hozok magamnak egy kávét Szuzitól, és ha már ott vagyok, figyelem egy kicsit a lányokat a munkában. Szép lett ez a szoba ezzel az új Szilvivel. Sokkal szebb, mint az elődjével volt a nagy darab, vastag combú nőszemélyel, aki télen-nyáron gyapjúharisnyában járt. Szilvi nem hord gyapjúharisnyát. Voltaképpen más sem hord a ruhája alatt. Van még valami, franc? Riaszt fel a gondolataimból Szuzi, megrázom a fejem. Ugyan mi is lenne még? Megszólal a községi tulajdonú telefon. Szilvi veszi fel, udvariasan, korrekt módon jelentkezik be, a második mondattól azonban már kuncogni kezd, aztán elfordul és suttogni kezd a kagylóba. Amit természetesen azonnal kirántok a kezéből. Frötzinger, veszem át a szót. Lennél olyan kedves, és nem tartanád fel folyamatosan a hivatali alkalmazottakat a rengeteg munkájuk közepette? De, hallom még mielőtt leteszem. Franc, kiált rám egyszerre Szuzi és Szilvi. Még szerencsé, hogy megszólal a saját telefonom is. Közlekedési baleset, azonnal ki kell mennem a helyszínre. Egy személygépkocsi belerohant a buszmegállóba, ami természetesen igen bosszantó, főleg, hogy a buszmegálló gyakorlatilag vadonatúj, még csak az előző év végén kaptuk. Még avató ünnepség is volt, plébánosi áldással, ingyensörrel, húskenyeres zsemlével és a helyi fúvós zenekar koncertjével. Szép nap volt, meg kell hagyni.
Ráadásul még jól is nézett ki az új busz megálló. Világos kék plexifalak és fémszéksor. Legalább 8 személynek elegendő. Csak úgy csillogott az egész az őszi fényben. Hát, csillogni most is csillog, azt meg kell hagyni, milliónyi szilánkra robbanva. A balesetet okozó személy gépkocsiból Zimmer pislog kifelé. Pontosabban az ifjabb Zimmer, a Max. Másodpercekkel később befut nagy rohanva atya ura is. Olyan vörös a feje, mintha egy nagy tűzgolyó ülne a nyakán. Te hülye, te szerencsétlen hülye! Ordítozik már messziről. Na, Zimmer, próbálok közvetíteni, lassan a testtel. Először is nézzük meg, nem esette baja a kölyöknek. Majd mindjárt esik neki baja, de még mekkora, tajtékzik a felbőszült hentes. Ilyen egy agyatlan szerencsétlen. Egy mogyorónyi agya sincs, annyi sincs. Most meg már kocsija sincs, és nem is lesz, azt megmondom. Jogosítványa sem lesz egy ideig, teszem hozzá a teljesség kedvéért. Zimmer erre a lábam elé köp. Rendes esetben képen vágnám érte, de ma kegyelmet gyakorlok. Úgyis annyira kikészült szerencsétlen. Max nem adja jelét, hogy kiszállna az autóból, habár az autó nem igazán megfelelő kifejezés erre a roncshalmazra. Közben befut Gizella is, tényleg fut, mert már amennyire ez az ő testsúlyával egyáltalán lehetséges. Max! Visít hisztériában hajló hangon, és vadul hadonászik a karjával. Kisfiam, nem esett bajod? Max tétován bólint. Meg kell hagyni, nem fest jól a kölyök. Nincs az arcában semmi szín. A téli krumpligombóc piros posgás hozzá képest. Ne áldogálj már itt, mint egy hülye, visítozik tovább Gizella, ezúttal nekem címezve a mondandóját. Hívd a mentőket! Hívom. Gizella a roncshoz lép, és óvatosan kinyitja a vezetőülés melletti ajtót. Apró alkatrészek záporoznak a földre. A hentes arcszíne közben alkalmazkodott a leszármazottjáéhoz, és aggódó pillantás az autóról lassan Maxra vándorol. Közben persze szépen összegyűlik körülöttünk a falu népe, versenyt aggódva a szülőkkel az ifjú hentes gyermekért. Mint rendőr, a magam sok éves baleseti tapasztalatával gyorsan átlátom a helyzetet. Gyakorlatilag elég egy pillantást vetnem a roncsá vált kocsi belsejébe, és már is minden világos. A kölyöknek rendesen megrándult a nyaka, elszenvedett egy kis sokkot is, de ennél nagyobb baja nem esett. Megfogom a csuklóját, kitapogatom a pulzusát. Kissé szapora, de ezzel nincs egyedül jelen pillanatban. Rosszul vagyok, szólal meg hirtelen, aztán ugyanabban a másodpercben már oda is hány a lábam elé. Csak hihetetlen reakciósebességemnek köszönhetően tudok elugrani elől az utolsó pillanatban. A baleseti helyszínen pedig kitör a káosz. Mindenki kiabálni kezd, mikor jön már a hülye mentő, óhajtják tudni. Meg, hogy nincs itt véletlenül egy orvos, vagy legalább egy ápolónő. Hát nincs. És legyünk őszinték, mire hozzánk Niederkaltenkirchenbe kiér a mentő, az valóban eltart egy ideig, mert hogy Landshutból jön. Azért végül csak kiérnek. Maxot és édesanyját bepakolják a mentőautóba, és szirénázva elhajtanak. Zimmerből meg hirtelen kitör a sírás, de még milyen sírás. Lassan körbejárja a roncsot, megtapogatja. Aztán ráordít az ugyancsak befutó autómentőre, hogy óvatosan bánjon vele, nagyon óvatosan és pontosabban. Hát igen, mindenkinek megvannak a maga prioritásai. Ez a hülye kölyök képes volt ezzel a fantasztikus kocsival belehajtani a busz megállóba, nyöszörög Zimmer. Talán genetikai okokból mondom neki vigasztalan. Mindössze annyi a különbség, hogy nálad a telefonfülke volt az áldozat. De én részeg voltam. De még mennyire. Zimmer fejcsóválva törölgeti a szemét. Vajon Maxnak tényleg nem esett baja? Suttogja aztán aggodalmasan. Sokkot kapott, az biztos, valószínűleg a nyaka is megrándul, de ennél nagyobb baja nem esett, majd meglátod. Megveregettem a vállát biztatásul, aztán visszafuvarozom a hentesbolthoz. Estére hazaérkezik a férfi különítmény a nagy kirándulásból, mint a 3 királyok, még ajándékokat is hoztak. A nagy egy drindl kap akkorát, hogy 2-szer is beleférne, én meg egy filc kalapot. Leopold nyújtja át ünnepélyesen, azzal a hülye vigyorával az arcán. Aztán már röhög is. Harsogva a disznó. Felteszi a fejemre a hülye filc kalapot és röhög. A tükör elé lépek, megigazítom egy kicsit a kalapot, aztán túláradó hálával köszönetet mondok neki. Mindig is egy ilyen kalapot szerettem volna, mondom. Hogyan találta ki? Nagyon köszönöm. Igazán nagyon. Erre aztán a torkának ad az ocsmány röhögése. Nem sokára be is pakolja az egész családját a kocsijába, és már mennek is.
Nagyi azt mondja, a Drindle borzalmas, mert hogy túl nagy, és ezért holnap délután mindenképpen el kell mennie oda, ahol vették, hogy becserélje. Fuvarozni természetesen én fogom, közli velem. Megvan hát a másnapi programom. Ebben a percben ballag be az udvarról a papa. Itt van az Immel és Eberhofer doktorral akar beszélni, mondja kissé zavarodottam. Kimegyek. Ott ül a hentes a saját, tehát tökéletes állapotú BMW-jében, a könyökét kilógatja az ablakon, és félreérthetetlenül dühös pillantásokat lövel felém. Nagy okos, mordul rám a valódi bőrülésből, még hogy nyakrándulás, meg egy kis sok, hogy halálra ne röhögjem magam. A szerencsétlen kölyöknek szinte minden eltörött, amilyen csak eltörhet egy embernek. Jó ideig nem tud majd autót vezetni. Ami igen komoly veszteség a járműiparnak, mondom, és muszáj vigyorognom hozzá. Gizella meg persze most dühös rám. Rád? Miért rád? Nem te törted totálkárosra a kocsit. Nem, de én erőltettem rá a kocsit a kölyökre, érted? Most meg ott fekszik összetörve. Gizella teljesen kikészült. Most mit fogsz csinálni? Zimmer vállat von. Mit csinálhatnék? Megveszem neki a pólót, amire vágyik. Egy pólóval nem lehet buszmegállókat romba dönteni. Hát nem, értek egyet. Mondd, tulajdonképpen miért hordasz te itthon ilyen hülye filc kalapot? Mered hirtelen a fejemre. Ajándék Leopoldtól, emelem az égre a tekintetemet. Erre már Zimmer is elvigyorodik. Megbeszéljük, hogy később találkozunk egy sörre, aztán füttyentek Ludwignak, és indulunk a körünkre. 18. fejezet. A lancsúti kapitányságon kezdem a másnapot. Egyenesen Meyerhofer kóróasszonyság szobájába megyek. A számítógépnél ül és kávét kortyolgat. Jó reggelt, Eberhofer. Már megint itt van? Mit keres maga itt ilyen gyakran? Nem mondja, hogy a személyes vonzerőm csábítja ide, mondja, és int a fejével, hogy üljek le. Helyet foglalok. Igazából a baleset miatt jöttem, annak a bizonyos Hausladennek a balesete miatt. Megnézhetném az aktáját? Felhúzza a szemöldökét, de azért feláll az iratszekrényhez lép, és némi keresgélés után egy dossziéval jön vissza. Én is megnéztem, miután maga kérdezett róla, mondja. Lezuhant a pincelépcsőn. Itt van minden. Az áldozat férfi, foglalkozása egyéni gazdálkodó, 48 éves, családi állapota özvegy. Az iratok tanúsága szerint a lányával élt kettesben. A lány úgy 20 éves lehet, ha jól emlékszem. A fickó holtrészeg volt, amikor leesett a lépcsőn. Valószínűleg pálinka utánpótlásért akart lemenni a pincébe, és megbotlott vagy megcsúszott a lépcsőn. Minden valószínűség szerint egyedül volt otthon. Ellenőriztük a lánya alibéjét, támadhatatlan. Kórházban volt az apja balesete idején. 2 szobatársa megerősítette, hogy csak percekre hagyta el az ágyát. Elvihetem, intek a fejemmel az akta felé. Miért? Akarja tudni. Fogalmam sincs. Nevezzük megérzésnek. Úgy gondolja, összefügghet a Barsul üggyel? Elvihetem vagy nem? Azt ugye tudja, hogy amíg nem bizonyosodik be az ártatlansága, maga nem vehet részt ebben a nyomozásban. Hogy ne tudnám? Kóró kisasszony vállat von. Csináljon, amit akar, mondja végül, azzal leül és újra a képernyőnek szenteli a figyelmét. Az aktával először is átmegyek Karl Stopferhez. Örül nekem, rögtön ugrik és megszorítja a kezemet. Franz, de jó, hogy látlak, mi szél hozott erre? Leülök az íróasztal a szélére. Emlékszel egy háztartási balesetre nem régiben? Az áldozat neve Hausladen. Te helyszíneltél? Bólint. Én voltam kint. Miért? Valami gond van az üggyel? Ezt akarom kitalálni. Megrázza a fejét. Olyan kopott és csúszós volt az a pincel lépcső, Franz, hogy az lett volna csoda, ha előbb-utóbb nem esik le róla valaki. A fickó ráadásul túlsúlyos volt és nagyon részeg. A lehető legrosszabb kombináció. Tanítani lehetne, mint a háztartási balesetek iskola példáját. Tegyük fel, hogy nem magától esett le, hanem lelökték. A nyomok szempontjából lenne különbség, például a holtteste elhelyezkedésében. Nem valószínű, ha éppen csak megtaszították, annak nem marad nyoma a testen. Miért kérdezed? Alaposan kivizsgáltuk az ügyet, és semmi nem utalt arra, hogy nem baleset volt. A fickó egyedül volt otthon. A lánya nem volt otthon, ez minden, amit tudtok, mondom. Az még korán sem jelenti azt, hogy valaki más nem lehetett még a házban. Igen, de... Kösz, Karl, mondom, és megveregettem a vállát. Add át üdvözletemet Waldburgának. Átadom, mondja, aztán újra visszakanyarodna a Hausladen ügyre, de akkor már a folyosón járok.
Amikor ebéd után kilépek az udvarra, a Nagyi már ott ül a kocsiban. Az ölében nagy szatyor, benne a Drindl és az én új fejfedőm. Gyönyörű az idő, süt ránk a nap, a Nagyi meg láthatóan remekül érzi magát. Egy ideig a tó mellett haladunk, a víz ragyog a napsütésben. Szép látvány. Gyorsan megtaláljuk a boltot. Az eladónő barátságosan közli velünk, hogy pénzt ugyan nem tud visszaadni, de kiválaszthatunk magunknak valami mást a hatalmas kínálatukból. Nagyi már robog is a bolt belseje felé. A női osztály óriási, de a Nagyi rendületlen kitartással végignéz mindent. Sajnos így sem talál semmit, ami tetszene neki, mert hogy egyrészt nincs semmi az ő apró méretére, másrészt pedig sehol nem talál engedményes árukat. Hol vannak maguknál a leárazott holmik? Kiabál rá végül az eladónőre, aki először persze úgy tesz, mintha nem értené, de némi magyarázat után beadja a derekát és hátravisz minket egy kis helyiségbe, ahol szinte hegyekben állnak a leárazott holmik. Közöttük nagyobb gyermekméretek is. Úgy illenek a Nagyira, mintha ráöntötték volna. Végül kiválasztunk neki egy napraforgó mintás, narancssárga kötényes Drindlt, nagy orrú törpének meg egy ibolya mintásat rózsaszín köténykével. A filc kalapomat is visszaveszik, sőt, a különbözetet is megkapjuk a végén. 14,20 €, amit azonnal el is költünk egy közeli kávéházban teljes kávéra és fekete erdőtortára. Ülünk a napsütötte teraszon, és nézzük a tavat. Hazafelé a Nagyi elalszik a kocsiban. Csak akkor ébredt föl, amikor behajtunk otthon az udvarra. Hátulról a kertből szokatlan hangok hallatszanak. Egy 30-as évekbeli sláger dallama. A Nagyi nem hallja, ezért ő egyenesen bemegy a konyhába, engem azonban a szokatlan zene által felkeltett kíváncsiságom hátrahajt. Hát ott ül a papa és Paul, utóbbi gyapjú takaróba burkolva, a lemezjátszó előtt és fényképeket nézegetnek. Hatalmas mennyiségű fényképet, hogy pontos legyek. Leülök melléjük. Egyikük sem szól egy szót sem. Némán adogatják egymásnak a fényképeket, most már engem is bevonva a körbe. Képek az életükből. A gyerekkortól mostanáig. Van közöttük fekete-fehér és színes, régi cakkos szélű képek, van amelyik gyűrött, van amelyik már el is szakadt. De egy mindenben közös. A múltjuk tanúi. Képek, amelyek elmesélik az életüket. Végül a Nagyi zavarja meg a csendes együttlétet, amikor felbukkan a ház felül egy hatalmas tálcával. A papa feláll és átveszi tőle. Milyen csinos vagy, Nagyi, mondja neki, elismerően nézve a napraforgós Drindlt. Paul felnéz, és látszik a tekintetén, hogy neki is nagyon tetszik a vadonatúj szerzemény. Főleg pedig az aprócska teremtés a vadonatúj szerzeményben. Evés után megisszunk egy pohárka pálinkát, aztán a Nagyi kézen fogja az ő fáradt tengerészét, és bevezeti a házba. Tulajdonképpen szépek, így együtt mondom. Tulajdonképpen, brummog a papa, és nem veszi le róluk a szemét, amíg el nem tűnik a ház sarka mögött. Másnap reggel Suzinál kezdek. Szükségem van az ő jó kávéjára. Már a folyosón érzem a mennyei illatot, sajnos azonban, mint olyan, gyakran a kanna üres, mire odaérek. Mert hogy a hivatal minden dolgozója siet magának bebiztosítani egy nagy csészényit belőle. Mindjárt felteszek még egy adagot, Franc, mondja Suzi. Mosolyog és gyengéden megcsipkedi az arcomat. Addig néz be a polgármesterhez, már keresett. Bár sejtem, hogy ismét valami idegesítő ötletről lesz szó, átballogok a folyosó másik végére. Nézze meg maga is, Eberhofer, lép az ablakhoz a polgármester, miután közölte velem napi problémáját. Alig látni le a járdára. Főteret meg már egyáltalán nem is látni. Igaza van. A városháza előtti fák hihetetlen sebességgel nőnek és terebélyesednek. Az ágaik már karcolják a kincstári tulajdonú ablaküvegeket, ami pedig ugyebár tarthatatlan állapot. Egy polgármesternek különben is joga van szabad kilátáshoz a saját községére, nem igaz? Bosszantó, hogy a helyzet megoldásához éppen az én segítségemet óhajtja igénybe venni, de sajnos semmi nem jut eszembe, amivel kiúszhatnám magam a feladat alól. Aminek a polgármester most nagyon örül. Remek, Eberhofer, remek! Igazán remek, mondja. Mindjárt szólok is a gondoknak, hogy maga fog segíteni neki. Mikor lenne kedve hozzá? Hát, kedvem soha, csak hogy tisztázzuk a helyzetet, mondom. De ha már mindenképpen segédmunkát kell játszanom, jó lenne minél előbb túlesni rajta. Holnap reggel? Csodálatos, Eberhofer, igazán csodálatos. Szóval favágásra vagyok kirendelve. Mi mindent kell még elviselni az embernek, ha egy ilyen porfészekbe került bűnöldözőnek.
Le is mondok a kávéról, inkább megyek egyenesen az irodámba. Felhívom Birkenbergert, hát ha van valami híre a számomra. Te franc, mondja, de alig értem, mit beszél, ugyanis éppen csak suttog a telefonba. Valami halálfontos megbízásról sütyorog, és hogy jelentkezik, amint végez. Mégiscsak jól esne egy kávé. Át is sétálok Suzyhoz. A kanna megint üres. Hihetetlen. Ennyi kávét képtelenség meginni, hördülök fel. Nem, ha az ilyen kiváló kávé szólal, meg mögöttem egy jól ismert hang. A hang tulajdonosa pedig Szilvi íróasztalán ül, és nem más, mint maga Flötzinger. Teljes életnagyságban. Kávés csészével a kezében. Kitépem a kezéből. Tűnj el innen, Flötzinger, mondom neki. Foglalkozz inkább az állapotos feleségeddel. Ritkán érek el néhány szóval ekkora csendet a szobában. Suzy keze megáll a számítógép billentyűzete fölött, Szilvinek torkának ad a kuncogás. Flötzinger meg abba hagyja a kínos bölcsességei osztogatását. Aztán köhögni kezd. Nem is kicsit. Hát, akkor én most megyek is, mondja, és felemelkedik az asztalról. Gyilkos pillantásokat küld felém, aztán kisúrran a szobából. Egy ideig megint csend van, aztán Suzy szólal meg. Méri, állapotos? Kérdezi halkan. Bólintok. Szilvi előhalász egy zsebkendőt a táskájából, aztán felugrik és elrobog a mosdó felé. Polcsék egy hangulat uralkodik nálunk mostanában. Szerencsére megszólal a telefonom, így további magyarázkodás nélkül is visszavonulhatok. Birkenberger hív. Véletlenül a közelben van dolga, mondja, és hogy menjünk el együtt ebédelni. Ebédről lehet szó, mondom, de csak és kizárólag nálunk otthon, mert hogy ma a nagy is sültet készít tepsis krumplival, azt meg semmi pénzért nem hagynám ki. Így aztán meghívom Rudit a szülői házba, aztán hazaszólok, hogy a papa tegyen ki még egy terítéket az asztalra. Az én nagyém ugyanis a földkerekség legjobb szakácsnője, aki ráadásul mennyiségi szempontból is kiváló ételeket alkot. Nem is emlékeztetnek az átlagos háztartásokban kínált átlagos adagokra. Már csak azért sem lehet átlagos nálunk a mennyiség, mert Leopoldnak úgy jár a karja az evőeszközökkel, mint a cséphadaró. Nem mintha a papa meg én olyan sokkal elmaradnánk mögötte. Ahogy azonban Birkenberger képes falni, az még a Leopold szintjét is messze meghaladja. Én még embert nem láttam ilyen sebességgel lenni. Mondd már, a te gyomrod soha nem telik meg, érdeklődöm a 9. köre után. Sajnos a nagyi, ha nem is hallja, amit mondok, az arckifejezésemet látja és rögtön rám támad. Hagyd békén, egyen csak amennyi jól esik neki! Márpedig láthatóan jól esik neki. Paulnak sajnos sokkal kevésbé. Erőtlenül turkál a tányérjában, alig eszik egy-két falatot. Sürgősen el kell vinni orvoshoz, mondja a bölcs Rudi később, amikor már csak kettesben vagyunk. Nem akar orvoshoz menni, mondom, és röviden elmagyarázom a helyzetet. Akkor meghívjátok ki hozzá egy orvost, erősödik Rudi. Nem hagyhatjátok, hogy így szenvedjen. Ennek a Birkenbergernek mindig mindenbe bele kell szólnia. Addig makacskodik, amíg fel nem hívom az öreg Brunnenmayert, aki először persze nemet mond. Mert hogy ő már nyugdíjas, és hívja ki valaki mást. Szó sem lehet róla, mondom. Nekem ő kell. Most azonnal, mert hogy a szegény Paul szenved. Különben is. Mi lesz így a hipokrátészi esküjével? Végül beadja a derekát, és elvonszolja hozzánk a méltóságos hátsóját. Bekísérem a házba, mi meg Rudival kiülünk hátra a kertbe. A Birkenberger kényelemben helyezi magát a hintaszékben, és végigjáratja a tekintetét a kertem. Szép itt nálatok, Eberhofer, nagyon szép. Nem mondd, hogy a tájban gyönyörködni jöttél, mondom, miközben leülök mellé. Összekulcsolja a kezét a tarkója mögött, és kényelmesen hátradől. Láthatóan élvezi a pillanatot. A pillanatot, amikor tud valamit, amit én még nem tudok. Hát velem ugyan ne szórakozzom. Szórakozottan letépek egy fűszálat, a szájamba veszem, aztán én is nekiállok a tájban gyönyörködni. Hülye, mordul fel végül, nem is érdekel, minek jutottam a nyomára. Tulajdonképpen érdekel, ismerem be, és kiköpöm a fűszálat, úgyhogy gyerünk ki vele. Elmentem annak a Hausladennek a házához, benéztem a lányához, és beszéltem egy-két szomszéddal is. Vagy úgy. Megint hallgat egy ideig, közben diadalmasan néz rám. Leszakítok egy újabb fűszálat. Némileg szimpadiasan sóhajt néhányat, aztán viszont megered a nyelve. Onnantól már leállítani sem lehet, csak beszél, és látszik rajta, milyen halálbüszke a szaglászási eredményeire, amelyek nem éppen vidám tartalmúak, de érdekesnek annál érdekesebbek.
Szóval ennek a Hausladennek, aki leesett a lépcsőn, még fiatalon meghalt a felesége. Olyan fiatalon, hogy a fickó gyakorlatilag egyedül kellett felnevelje a kislányukat. Mivel pedig ez a feladat nagy valószínűséggel meghaladta a képességét, a felesége meg nagyon hiányzott neki, egy napon úgy döntött, a kislánynak az anyja helyébe kell lépnie. Először csak a házi munkában, meg hasonlókban. Dolgoztatta látástól vakulásig, mivel pedig a kislány engedelmeskedett, az apja vérszemet kapott. Már másnap is az anyja helyet kezdte használni, ha érted, mire gondolok. Állítólag éveken át. A szomszédok, akikkel beszéltem, mindannyian tudtak róla, sőt azt állították, hogy a gyámügyet is többször értesítették, mégsem történt semmi. Semmi a világon. A kislány közben fiatal nővé serdült, és lassan élni kezdte a maga életét, amit viszont egyáltalán nem tetszett az apjának. Inni kezdett egyre többet és egyre gyakrabban. Gyakorlatilag ennyi a történet. Most pedig a fickó halott. Belehalt a próbálkozásba, hogy tovább emelje az alkoholszintjét, hogy úgy mondjam. Most te jössz, Franc, fejezi be a beszámolóját. Mit mondott a lány? Ismeri Barsul feleségét? Rudi megrázza a fejét. Megkérdeztem, de azt mondja, nem ismeri. Persze azt is mondja, hogy az apja soha nem zaklatta őt szexuálisan, csak a szomszédok pletykáltak ostobaságokat. Te, Rudi? Akarom még tudni. Amikor becsengettél hozzá, elmondtad neki, hogy magánnyomozó vagy? Úgy értem, rájöheted, hogy nyomozunk az ügyben? Hülyének nézel? Nem, barátom. Megvannak a magam módszerei az információszerzésre, anélkül, hogy leleplezném magam. Nem tegnap kezdtem a szakmát. Remek. Elmegyek arra a klinikára, mondom. Nem arra, ahol legutóbb feküdt a Hausladen lány, hanem ahol a terhesség megszakítását végezték. Egyszerűen kizárt, hogy ne legyen összefüggés az ügyek között. Felállok, de a következő pillanatban Brunnenmeier jelenik meg, és jön egyenesen felénk. Hogy van, Paul? Kérdezem. Hogy lenne, ahogyan a végstádiumos rákos betegek lenni szoktak. Itt már nincs segítség. A fájdalmat lehet csak csillapítani valamennyire, de tulajdonképpen megértem, hogy nem akar kórházba menni. Segíteni már úgysem tudnak rajta, és ezt ő is tudja. Brunnenmeier sóhajt egy nagyot, leteszi a táskáját, és a szemüvegét kezdi tisztogatni. Adtam neki valamit a fájdalmaira, holnap megint megnézem. Azzal újra felveszi a táskáját, és már indul is. Tiszteletem, Moracek, üdvözlöm a bírót, amikor szembe jön velem a bíróság folyosóján. Eberhofer, jó napot, mondja, és beletüsszent egy zsebkendőbe. Mi szél hozta erre? Beidézték, vagy beidézettet hozott? Igazából magához jöttem, felelem, talán egy kisé halkabban a kelleténél. Hozzám? Elkísérem a szobája ajtajáig. Ott int a fejével, hogy menjek be vele. Becsukja maga mögött az ajtót. Ki vele fordul, aztán hozzám. Felakasztja a fogasra a tálárját, és lezökken a forgószékébe. Nagyon óvatosnak kell lennem, mintha csak egy jelentéktelen rutin esetről lenne szó. Egy-két kis csúsztatással talán, mert hogy jól ismerem már a derékbírót. Végzés kellene, azt mondja? Kérdezi, és előkotorja a zsebéből a tubákos szelencéjét. Bólintok. Bírói végzés. Tudja, a kórháznak kell, végzés nélkül nem hasonlítják össze a DNS mintákat. Érzem, hogy kiüt a veríték a homlokomon. DNS minták. Értem. Moracek egy percig gondolkodik, aztán már húzza is maga elé a megfelelő nyomtatványt. Aláírás, pecsét, meg vagyunk. Derék dolog a derék embertől. Adj át üdvözletemet az apjának, és mondja meg neki, hogy még él a szerda esti találkozó. Átadom, ígérem. A bírói végzéssel egyenesen a kórházhoz hajtok. Egy betanuló nővért fogok ki, még csak 3 napja dolgozik itt, és fennakad a szeme, amikor mindjárt a 3. napján a rendőrség jelenik meg nála, méghozzá bírói végzéssel megtámogatva. Első szavamra ugrik, megtesz mindent, amit csak akarok. Na jó, talán nem mindent. A beteg aktákat minden esetre megmutatja. A Hausladen lányza a beteg aktáit. Alaposan áttanulmányozok mindent, a kicsike meg riadtan áll mellettem, és lélegzett visszafolytva figyel. Az arca kipirult, a szeme csillog. Kellenének a szobatársak aktái is, nézek fel rá, bólint, és már indul is. Néhány perc múlva újabb dossziékkal tér vissza. Már-már ünnepélyesen nyújtja át őket nekem. Bingo! Megvan a kapcsolat. Az egyik akta borítóján Barsul Ivana név áll.
Kint már sötét van, amikor hazaindulok a járőrautóval. Még a városházára is benézek, nem akarom hazavinni magammal a dossziékat. Leparkolok a szokott helyemre, és indulok a bejárat felé, amikor meglátom, ott áll kobolt fej és gátlástalanul éppen a mi csodálatos kincstári tulajdonú falunkra vizel. Sokat és sokáig. Mekkora hólyagja lehet a fickónak, el sem tudom képzelni. Hihetetlen. Kobolt fej úgy egyébként egy csavargó, a nevét pedig a megjelenésének köszönheti. A hosszú, bozontos hajának és szakállának, és a vigyorgásának, ami elárulja, hogy alig van már használható fog a szájában. Úgy egyébként kedves fickó és teljességgel ártalmatlan. A teleket egy lancsúti menhelyre húzódva szokta tölteni, a nyári rezidenciáját viszont itt rendezte be nálunk Niederkaltenkirchenben. Mert hogy itt több a természet, a szabadság és a kaland. Emberből meg éppen, hogy kevesebb van. Te kobolt fej, szólítom meg, és megveregetem hátulról a vállát. Összerezzen és összespricceli az egész nadrágját. A francba, morogja. Te kobolt fej, folytatom. Azt ugye tudod, hogy nekem ezt jelentenem kell. Közszeméremsértés, köztisztasági szabálysértés, közbotrányokozás, meg hasonlók, érted? Nem is botánkoztattam meg senkit, morogja kellemetlenül. Engem, barátom, engem nagyon is megbotránkoztattál. Arról nem is beszélve, milyen alanta szennyeződést helyeztél el a mi szépséges városunknak a falán, mondom szigorúan. Egy kicsit még nyavajog, próbálja kivágni magát a kutyaszorítóból, végül azonban feladja. Feladja és engedelmesen megígéri, hogy másnap reggel jelentkezik a gondnok úrnál, és mint egy jóvátételként segít neki levagdosni a túl nagyra nőtt faágakat a városháza ablakai előtt. Mert hogy ugyebár a rend az nagyon fontos. A közrend és a magánrend egyaránt. Még itt, Niederkaltenkirchenben is. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és kérlek iratkozz fel a csatornára.